Pizza. Fingom szagától bűzlik az úton. Kiszabadul velem, de összeszúrva. Rá lehetne kitölni már, olyan büdös, hogy szilárdan áll. De majd szétszakadt a lukam miatta, gyomrom az összes gázát kiadta. Úgy recsegett a picsám, mint a tűz. Kihal kizárat ki belőle az is. A házak falát viszél marta. Az visszagolta, aki nem akart, s nincsen róla csak egy biztos adat, hogy szénné égetni az orjukadat, a szádba is mindot, ha akarok. Ezzel a torkodat is vakarom, feles fölül, vele kijön alul, ez egy olyan fikos, holtig tanul, mert nekem intelligens filmomban, nem, IQ-ja most 160, nem, gondolkozik helyettem, nem, vakfőzeléket megettem. Ha én pingok, nem fékellem magam, sőt, kimutatom, mit tudva, amúgy azt még tudsz a házakra, és azokat magasról leszarom, hely, akik szerint túl hangos a falom. Én akkor fingok, amikor akarok, csak attól félek, hogy egyszer beszarok, a szádba is fingok, ha akarok. Ezzel a torkodat is vakarom, bemegy fölül, vele kijön alul, ez egy olyan fik, hogy holtig tanul, mert nekem ideges húzóban, nem, így újja vagy században, nem, gondolkozik helyettem, nem, vakfőzeléket megettem.